A mai nappal új sorozatot indítunk, amiben különböző magyar tisztítószereket, meg kozmetikumokat, meg élelmiszeripari termékeket fogunk bemutatni, de ez nem azt jelenti ám, hogy én hazamegyek és a bőrömre kerek mindenféle ízét, és elmondom, hogy mitől annyira sejmes. Nem, ez azt jelenti, hogy felkeresünk különböző cégeket, amik a magyar rafkó segítségével túljártak a környezetszennyezés és az egész világ eszén, ugyanis valamiféle olyan újdonságot voltak képesek kikotyvasztani itt a Kárpát-medence közepén, amire méltán lehetünk büszkék. És ezt a sorozatot a mögöttem látható lánc támogatja, ami 2018 végén indította el a DM Start programot, és ennek az volt a lényege, hogy mindenféle menő magyar céget megtaláljanak, és felkarolják őket, hogy aztán a termékeik bekerüljenek a boltok polcaira. Volt összesen 3 kategória: háztartási vegyi áru, kozmetikumok és élelmiszerek, és összesen 83 pályázat érkezett, amiből 14 aztán be is került, már nem a pályázat, hanem maga a termék a boltok polcaira, és most az egyik ilyen őrületesen durva terméket fogom bemutatni nektek, és hogyha azt mondom, hogy jó, szóval ezt így nehéz elképzelni. Ha odaérkezünk, akkor megértitek, hogy miért mondom, hogy őrületesen durva. És ezt a sorozatot is Robival készítjük közösen. Hello, várja, bekötöm magam. És együtt fogunk megnézni ma egy Cycle-nek nevezett magyar terméket, ami tulajdonképpen egy tisztítószer, és joggal merül fel bennetek a kérdés, hogy vajon miből készül ez a tisztítószer, valamilyen spéci, különleges vegyületből-e, de nem, hanem vízből. Szennyvízből! Igen? Egy tisztítószer szennyvízből. De tényleg! Úgyhogy most megyünk is az észak-pesti szennyvíztelepre, és megnézzük, hogy hogyan csinálnak egy különlegesen jó tisztítószert, gyakorlatilag a trutyiból. Ott egy fácán! Ott egy fácán! Állj meg fácán! Fácán! Na és meg is jöttünk ide az észak-pesti szennyvíz tisztító telepre, amiről azt kell tudni, hogy 8 kerületnek körülbelül 180 000 köbméternyi vizét tisztítják meg itt minden egyes nap, és hogy valami fogalmunk legyen, hogy mennyi ez a 180 000 köbméter. Szóval fogunk egy ilyen 1x1 méteres kockát, és azt 180 000-szer egymás után helyezzük, szóval egy ilyen 180 km hosszúságú láncot alkotunk belőle, szóval annyi szennyvíz zúdul ide be, és tisztítják azt meg. És ahhoz, hogy megértsük, hogy pontosan miért érdekes maga ez a tisztítószer, én fontosnak éreztem, hogy eljöjjünk ide is, és megnézzük, hogy hogyan történik egyáltalán a szennyvíznek a tisztítása néhány gyors gondolatban. Ahol itt most állunk, ez tulajdonképpen a telepnek a befolyási pontja, ide érkezik a nyers szennyvíz. Amit itt látunk, az tulajdonképpen a csigaszivattyús átemelőnk. Valahogy így feltekerik a vizet, nem? Tehát egy ilyen csigával. Egy csiga emeli föl, és ugye ahhoz, hogy ugye el lehessen szívni a csigaszivattyú körül ugye a szennyezett levegőt, ahhoz ugye egy lefedést kell tulajdonképpen büdös lenne, nem, hanem lenne lefedve. Ez a szagmentesítésnek a része. Csigák által felemelt víz, azon a fogadóaknán keresztül megy be a rácsházba, ahol rácsszűrés történik. És ez még előtte maga a szennyvíz? Ez előtte még a nyers szennyvíz, igen. És azért nem büdös, mert a szagelszívásra megtörtént ott a csigaházban? Ez mind tisztított légtér, igen. Most ugye a legnagyobb ellenségünk az a törlőkendő. Ugye ezek rá tudnak rakódni a rácsokra, képesek arra, hogy eltömítsék és blokkolják a berendezés működését. Ne dobjátok a nedves törlőkendőt a WC-be, mert hogy az nem jó dolog. Megakasztja itt a folyamatokat, meg egy csomó problémát okoz. A nedves törlőkendő az menjen a szemetesbe. Ezek szűrőrácsok, és ezek fogják ki tulajdonképpen a sűrű szennyeződéseket, szilárd szennyeződéseket. A medencék felszínére ezek az egységek felúsztatják a zsírt. Tehát alulra kiülepítjük a homokot, a felszínre felúsztatjuk az uszadékos zsírt, és ezekben a medencékben ezeknek a frakcióknak az eltávolítása is megtörténik. A zsír, amit kiveszünk ezekből a medencékből, azok pedig a fermentorokba jutnak, ahol biogázt állítunk elő belőle. Amit itt látunk,
ez már ugye a biológiai tisztítás. Igen, itt tulajdonképpen annyi történik, hogy a baktériumok azok megkapják a tápanyagot, ez az a tápanyag, amit mi húzunk le a WC-n meg egyéb helyeken, és elkezdik felzabálni, de nem csak tápanyag kell nekik, hanem oxigén is kell nekik, úgyhogy bugyborékoltatják őket, és ők nagy vidáman falnak, és ennek a falásnak az az eredménye, hogy ami innen kijön, az sokkal kevésbé szennyező, mint ami ide bejön. És ide már csak azért sem illik beesni, mert a bugyborékoltatásnak köszönhetően ennek a víznek nincsen felhajtó ereje. Ami azt jelenti, hogy van itt alattunk 6 méternyi szennyvíz, és hogyha abba beleesünk, akkor abból sehogy se jövünk ki. Na és innen már két dolog távozik. A Duna felé a tisztított szennyvíz, ami hát nagyon-nagyon tiszta, illetve az iszap, amiből hát egyrészt csinálnak áramot, mert hogy bekerül a fermentorba, ott gyakorlatilag rohasztják, és ilyen baktériumok segítségével rohasztják, és gáz képződik, amit elégetnek, és abból áram lesz, meg hőenergia, ami ellátja ezt a telepet, sőt, gyakorlatilag vissza is táplálnak valamennyit a hálózatba, illetve tisztítószer is készül belőle, és itt eljutottunk az adásunk fő témájához, hogy hogyan lesz abból az iszapból, amit innen kivonnak, olyan tisztítószer, ami nem csak borzasztóan környezetbarát, és nem csak valamiféle körforgást tesz lehetővé, hanem még a tisztító ereje is igen magas. Mármint összehasonlítva bármivel, amit az emberek általában otthon használnak, és ami rendkívül környezetszennyező, vagy rendkívül maró, vagy rendkívül ilyen Na és gyakorlatilag ebben a konténerben történik a titkos csoda, amiért eljöttünk a szennyvíztisztító telepre, ahol bemegy a száraz anyag, az iszap, és a végén, hát még nem egyből, de mindenesetre egy tisztítószer lesz a cuccból. Ide nem mehetünk be, ez nagyon-nagyon szigorúan titkos. Megpróbáltam kinyitni az ajtót, de be van zárva. És akkor ezt nem látjuk? Hát idebe nem mehetünk, mert ez szigorúan titkos, érted? Ez olyan dolog, hogy az jó, 51-es körzetbe is elmehet, hogy nem mondjuk el senkinek. Nem mondjuk el senkinek, csak el megnézzük és felveszünk, és csak saját használatra szeretnénk ezt így megörökíteni. Gyakorlatilag itt bejön a szennyvíz, de ami kijön innen, nem az iszap. Szennyvíziszap, az iszap, igen. Tehát hogy bejön az iszap, de ami kimegy, az még nem a tisztítószer, vagy itt már meg is történik minden, aminek meg kell történnie. Nem, tehát ez úgy néz ki, hogy a legelső tartályba érkezik be ugye az iszapunk, akkor itt utána mindenféle dolgokat csinálunk vele, aztán visszamegyünk az iszapcsarnokba, ott is még dolgozunk rajta, és onnan jön ki az alapanyag, de az még csak a tisztítószernek az alapanyaga. Tehát a tisztítószernek a effektíve gyártása, az a bekeverése, az egy teljesen másik helyen történik. Van egy szagtalanító lépcső például, azt meg tudom mutatni, hogy milyen szaga van egyébként, de hogy ugye ez nem jelentkezik a termékben. Körülbelül ez az a szag. Igen, de már ez is ilyen ecetes, mert gyakorlatilag ilyen bioecetről van szó, nem? Tehát az végzi a tisztítást, és én ecetet érzek. Igen, van egy ilyen kis hát ilyen fingós mellékíze. Izzadságszag, hát talán inkább tornazsák, vagy ilyesmi. Igen, egy ilyen egyhetes tornazsák, amit elfelejtettek kivenni. De hogy maga a szer már tisztít, és igen. fel is lehetne használni, csak finomítani kell, nem? Tehát ilyen kis fűszermorzsákkal megszórni. Szóval van egy ilyen nagyon fontos meghatározásom, hogy a Cycle a világ első fenntartható és a körforgásos gazdasági modellt képviselő tisztítószer. Ez mit jelent tulajdonképpen? Azért nevezhetjük újrahasznosítottnak és fenntarthatónak, mert használatuk után ezek a tisztítószerek a lefolyón keresztül visszakerülnek a körforgásba, és ugyanolyan biomassa lesz belőle, mint amiből az ecetsavat elő tudjuk állítani. És akkor ez teljes egészében magyar kutatás, magyar fejlesztés? Igen, ez a kutatás itt történt, magyar szakemberekkel. Miután egyértelművé vált, hogy ebből tisztítószereket lehet készíteni, utána már csak az volt a kérdés, hogy milyen. Akkor körbe kellett nézni a piacon, hogy mik azok a tisztítószerek, amiket használnak az emberek, és ugye az adott alapanyagunk a szerves sav, ami rendkívül jó vízkőoldó. Tehát így nagyjából egyértelművé vált, hogy a fürdőszoba és a WC tisztító lesz, ami valószínűleg legjobban tudja ezt a karakterisztikát kihozni. Nem tudtuk pontosan, hogy fognak erre reagálni, ez mégiscsak egy teljesen új alapanyag, egy technológián, viszont hatalmas újítás, de nagyon örültünk, amikor pozitív volt a visszajelzés. Egyrészt az, hogy olyan szerves hulladékot használunk fel, ami ebben a formában még nem újult meg korábban, valamint az, hogy magyar innovációról van szó, és hogy így gyakorlatilag a háztartásokat is
közelebb tudjuk hozni ehhez a körkörös gazdasághoz. Azért jobb, mint egy ökotisztítószer, ugye, mert ugye emiatt nem kell növényeket termeszteni, az ökotisztítószer is nagyon-nagyon természetbarát, csak ahhoz növény kell, meg szántóföld, meg víz, meg ilyesmi. Itt meg nem kell semmit se kívülről bevonni, hiszen gyakorlatilag egy olyan anyagot hasznosítotok itt, amire olyan sok szükség nincsen. És mégis természetközeli, vagy legalábbis környezetbarát, vagy nem tudom, hogy mi a pontos definíció. Igazából szerintem a nagy hangsúly a vízen van. Tehát, hogy víz, nem kell hozzá. Doboz. Ez a nyersanyvíziszap. Ugye, amit már most itt láthatod, az egy kicsit sötétebb színű volt, ami nálunk itt volt a másik laborban, a kis asztali fermentorokban, az már egy fermentált iszap. Tehát ez a nyers iszap, az a fermentált iszap. És abból a fermentált iszapból, hogyha egy membrán szeparációs eljárással elválasztjuk ugye az iszapnak a száraz anyagtartalmát, illetve az oldott anyagtartalmát, akkor kapjuk ezt a permeátumot. Ehhez sem történt ugye víz hozzáadás, ez kijött a prutyiból. Ebből, igen, kijött, egy membrán szépen elválasztotta. És ezután, hogy megkapjuk a mi sav oldatunkat, kell egy desztillációs eljárás, ez egy vákuumdesztilláló készülék, és az után kapunk egy víztiszta folyadékot, ami a tisztítószernek már a közvetlen alapanyaga. Jó, és ennek hol van a tisztító hatása mondjuk egy bármilyen hagyományos piaci szerhez képest, amit kivegyészkedtek? De mit lehet elmondani? Minimum olyan hatékony, mint Tényleg? a többi ökotisztítószer, sőt, még jobb is, erről ugye volt is egy minősítés, hát el kell küldenünk ezt külföldi laborban. Ja, ez a németeknél, ami történt? Igen, ez a független labor, tehát ezt nyilván nem mi állítjuk, hogy ja, hát ez jobb, hanem ugye ezt egy független labor megvizsgálta, a piacon kapható legnépszerűbb tisztítószerekkel összevetve, és az jött ki, hogy a miénk hatékonyabb. És akkor most egy jó telesopos műsorhoz hülyen elvégzünk élőben egy kísérletet, ami bizonyítja, hogy mennyivel jobban tisztít ez, mint az általános tisztítószer. És ezt látod, Grüber? Csak ráfújod, és már kész is! Akkor így gyakorlatilag az történik, hogy ti ezzel dolgoztok, és néha előállítotok vízkövet valahogyan. Hogy állítjátok elő? Ez valaki otthonról hozza? Lefeszegeti a fürdőszobában? Előállítjátok valahogy, és akkor így fújogatjátok, és nézitek, hogy mennyire könnyen jön le? Hát igen, és akkor meg hát ja, az üvegfelületeken, hogy csíkot hagy-e, nem hogy csíkot, hanem hogy csíkot, az jó. És akkor azt meg jól hallottam, hogy illóolajokkal történik ugye az illatosítás. Igen. Tehát ez például citrom illóolaj, ami belekerült, és hogy az is valamiféle környezetbarát cucc. Igen, igen, csak is. Az mit jelent, hogy egy tisztítószer vegán, senki nem evett húsétet, miközben csináltátok? Vagy ez hogy kell, hogy nincs benne állat? Azt, hogy semmiféle állati eredetű alapanyagot nem használunk az előállításhoz. De ezt ki lehet jelenteni? Mert pont azon gondolkodtam, hogy ugye ez a szennyvíztisztítóból jön, és hogyha egy döglött patkány belekerül, akkor mégiscsak van benne valami állati de mi eredetű. nem használtunk fel állatot azért, hogy ez megtermelődjön. Mi történik, ha ezt így jól megiszom? Az egész adagot? Aha. Vagy csak belefújsz a Van számba? rá bele mi? Hát hogy csak belefújok a számba. Ha kicsit belefújsz, szerintem nem lesz nagy gond, de azért nem próbáld ki inkább. Az oldalról nem úgy nézett ki, mint ha belefújtam volna. A teljes történetben hozzátartozik, hogy nyilván nem árulhatunk egy újrahasznosított terméket egy teljesen szűz műanyag csomagolásban. Úgyhogy az első lépésünk rögtön az volt, hogy a palack, amiben töltjük, az 100%-ban újrahasznosított műanyagból készül. A címke, amit használunk, rost alapú, viszont ellenáll a fürdőszobai konyhai nedves környezetnek, és a természetbe kerülve pedig teljesen lebomlik. Ami az igazi kihívást jelentette, az tulajdonképpen a szórófej, mert bárhogy is kerestünk, nem találtunk újrahasznosított műanyagból készült szórófejet. Jó, de ha valaki ilyesmivel kísérletezik otthon, akkor az bátran szóljon nektek, mert itt van fogadókészség egy újrahasznosított műanyag szórófejre. Na, és hát nagyjából ennyi. És ugye, hogy ez mennyire izgalmas? Szóval, igen, ugye a nap során úgy belesodródtunk abba, hogy mi sem természetesebb annál, mint hogy szennyvízből csinálsz tisztítószer, de hogy ez valójában ugye azért nem része a hétköznapi gondolkozásnak, és nem volt része annak sem, amit az emberiség eddig tisztítás címén végzett. De most a magyar Rapko az túljárt a környezetszennyezés ezén, És elindul a világhódító útjára. aminek megmutatjuk a világnak, hogy hol tartunk mi. Kösz, hogy velünk voltatok, holnap találkozunk. Sziasztok!